Üdvillő módon mindenkinek! Az elmúlt hetekben készítettem egy tesztet erről a Shanfu 100 amperes vasfoszfát akuról, ahol ugye csináltunk kapacitásteszteket, többet is, ugye, hogy mit bír kényelmesen kiszolgálni egy darab ilyen akku. Az akku elég jól vizsgázott, így önmagában. Alapvetően maradtak fent kérdések, mégpedig hogy mi történik akkor, ha sorba kötünk ebből kettőt, ugyanis a gyártó azt mondja, hogy nyugodtan sorba lehet kötni, kettőt, hármat, akár négyet is, párhuzamosan is lehet belőle kötni, akár négyet is. Egyébként én úgy látom, hogy bármennyit köthetünk párhuzamosan, nyilvánvalóan egy buszbárra kell rákötni, és nem lesz belőle gond. Itt a soros kötéssel van inkább probléma. Az sem biztos, hogy lesz vele probléma, de most meg fogjuk nézni, ugyanis beszereztem egy második példányt, hogy lássuk már akkor, hogy hogy működik. Ugyanúgy megkapjuk a kis könyvecskét hozzá természetesen, tehát leellenőrizzük, hogy a két szállítmány között van-e különbség, vagy nincs. Ugyanazt kaptam-e, de ahogy látom, szerintem ugyanazt kaptam. Ugyanúgy a két kis réssarúval. Szóval nagy eséllyel ugyanarról az akuról beszélünk, és itt az igazi kérdéskör az lesz, ha sorba kötöm a kettőt, akkor mennyire fog ez jól működni? Ugye ebben az akuban 2 ciklus van mindösszesen, ugye volt egy teljesen teli töltés, amikor maximumra töltöttem, és volt egy, amikor csak 13,8 volt körülre töltöttem. Ezzel is voltak egyébként hozzászólások, hogy nem elég az a feszültség, amire töltöm. Én szerintem meg elég. De majd most kiderítjük. Szóval azzal kezdek, hogy legelőször is ezt feltöltöm maximumra, illetve hogy nem is volna muszáj maximumra, mert hogy pontosan, hogy elég 13,8-ra tölteni. A körülre most 13,9 vagy 13,8, ez teljesen mindegy, de nem kell 14,6-ig tölteni továbbra is, azt mondom. És szépen csinálunk egy kapacitástesztet, hogy ez is leadja-e ugyanolyan töltöttség mellett ugyanazt a teljesítményt, mint az előző, és akkor egy kicsit ugye közelebb kerülnek ciklusba is, bár az 1-2 ciklus az nem egy olyan veszedelmes dolog. Egyébként a gyártó az kiköti feltételként, ha sorba akarunk kötni akukat, hogy egyrészt azonos kapacitásúak legyenek, azonos feszültségen, töltöttségen legyenek, az nagyon-nagyon fontos, és azt is, hogy ne legyen túl sok különbség a két akku beszerzések között. Ugye gondolom a belső ellenállásokra gondol, hogy ne legyen az egyik elhasználva 50 ciklussal, és rendelünk hozzá egy 0 ciklusosat. Na most jelen esetben ebben 2 van, ebben sem ennyi hivatalosan, úgyhogy egyrészt ebbe is teszünk egy ciklust, hogy még közelebb kerüljenek egymáshoz, aztán pedig kötjük majd párhuzamosan, hogy együtt merüljenek, aztán jön a soros kötés, és ott egy hosszabb tesztet is szeretnék, de első körben megnézzük azért, hogy egyáltalán hogy is működik. A legfontosabb az, hogy mit ad ez a példány, tehát ezt is leteszteljük ugyanazzal a módszerrel, mint az előzőt. A legelső dolog az volt, hogy feltöltöttem az akut, 14 volt fölé felmentünk, de egyébként már eltelt annyi idő, mire itt összekábeleztem, hogy már visszaestünk 13,68 voltra. A lényegi kör viszont az, hogy ezt az akut is legalább egyszer beteszteljem, hogy pontosan hány amperórát, hány wattórát tud, a wattóra itt a lényeg úgy igazából. Ugyanazzal a setuppal fogom csinálni magát a mérésnek a rögzítését is, és a merítést is pont mint az előtt. Ugyanúgy elválasztva itt a kissel a kamerát a fény, és akkor óráink kinullázva én szépen indítom egyesével a dolgot, és szépen egy ilyen 29 amperes merítéssel indítom a timelapse-et is. Szépen gyönyörűségesen megnézzük, hogy mit tud az újonnan érkezett akku.
Az első teszt sikeres. 3 óra és 42 perc alatt eljutottunk 99,9 amperórára, 1288 wattóra, és most mentünk 12 volt alá. Tehát teljes mértékig tökéletes az akku ebből a szempontból. Ez is le tudja adni a ráírt teljesítményt. Izzókat leválasztva vissza is jöttünk valamivel 12 volt fölé, tehát teljes mértékig jól működik. Most gyorsan feltöltöm. Most, hogy a teszt megvolt, egyébként mind a 2 akut feltöltöttem tiltásig, és most mérhetünk egy feszültséget. Hát egy kézzel nagyon-nagyon szuper lesz egyébként, de megpróbáljuk a lehetetlent is. Valahogy. 13,97. Ő az új. Ez pedig len az előző. 13,89. Tehát azt már most láthatjuk, hogy nincs egyforma feszültségen, annak ellenére, hogy egy ciklus különbség van csak benne, és egyszerre fel lett töltve mind a 2, le lett választva a töltőről, és most esik szépen vissza a töltöttség. Úgyhogy ezek szinkronba kerüljenek. Legelőször is azt fogom csinálni, hogy fogom magamat, egymás mögé teszem, és pozitívat a pozitívval kötöm össze, negatívat a negatívval kötöm össze. És megnézzük a párhuzamos kötést, ezáltal egyensúlyba fognak kerülni gyakorlatilag, aztán pedig majd sorba fogom őket kötni, egy 24 voltos inverterrel megterhelve, és töltve, hogy lássuk, hogy hogy viselkedik. Megtörtént a párhuzamos kötés. Nagyon fontos, amikor párhuzamosan kötünk akukat, legyen az 2, 3 vagy 4 darab is akár, a gyártó szerint akár 4 darabot is nyugodtan párhuzamosan köthetünk ebből a típusból. A pozitívról megyünk a pozitívra. Ha lenne itt még egy akum, szintén a pozitívra jönnék, és ha lenne még egy, szintén a pozitívra jönnék. A negatív oldalt úgy szintén összekötöm egy kábellel a negatívval, ezt a negatívat a következővel, és így tovább gyakorlatilag. A másik nagyon fontos dolog, amikor már megvan nekünk így legalább 2 akunk, természetesen, hát ugye ahhoz, hogy párhuzamosan kössünk valamit, minimum 2 szükséges belőle. Például ezt az oldalt használom pozitívnak, és már küldöm is be az inverterbe. A negatív oldalt nem erről az akuról fogom levenni és küldöm be az inverterbe, hanem az ellentétesről. Tehát alapvetően tartjuk ezt a keresztkötést, és hogyha minél több akunk van, akkor is mindig eloszlódik a töltő teljesítmény, és egyformán fognak merülni is az akujaink, amennyiben ugye egyforma kapacitásúak, ugyanis innen veszem le a pozitívat, innen pedig le a negatívat. És minél több akúval történik ez meg, mindig az ellentétes akuról veszem le a 2 polaritást. Ezzel is tudom biztosítani, hogy ők biztosan mindig egyformán töltődjenek, és egyformán merüljenek, egyformán terhelődjenek. A másik dolog, itt van a kis inverterem, alapvetően ugye még nem működik, mivel hogy még nincs bekötve a negatív. Nem úgy csináljuk a dolgot, hogy fogom magam, neki csattintom, az hadd szikrázzon nyugodtan. A kondenzátort mindig elő kell tölteni. Egy soros izzó, vagy valamilyen ellenállás segítségével. A kondenzátor előtöltés menete. Fogunk egy pár izzót, 12 voltos rendszer esetén ugye egy darab izzó is elég lenne, hát ez most 24 voltnyi, 21 wattnyi izzó. Ebben az esetben azt mondom, hogy az izzónak a egyik szálát ide fogom kötni erre a pontra, ami majd megy az inverterre. A másik oldalt pedig hozzáérintem az inverterhez, és szépen előtöltöttem a kondenzátort. Így, hogy most már elő van töltve a kondenzátor, és ugye nem tudott túl nagy áram beszaladni, nagy szikrák, ívek sem keletkeznek, innentől kezdve nyugodtan oda tudom érinteni, mert nem lesz több szikra. Tehát nem lesz az a ja Istenem, húj, mekkorát szikrázott, rosszul csináltam valami. Nem lesz semmi, mert elő van töltve. És így már kényelmesen rá tudom csavarni. Most, hogy él az áramkörünk, meg tudjuk ejteni a próbát, amit az előző alkalommal is megtettem. Emlékeztek? Említettem, hogy
egy 1000 wattos inverter kiszolgálásához legalább 2 darab ilyen akkura van szükség, vagy egy darab 200 amperesre. Most ugye párhuzamosan kötöttük, az olyan, mintha egy darab 200 amperesünk lenne. És láthatjuk a feszültséget, itt mutatja nekünk a kis fogyasztásmérő, 13,86 volton van, tehát most szépen egyen potenciálon vannak. Múltkori kísérletben elindítottam egy hősugárzót, és demonstráltam, hogy körülbelül 500 wattig képes egy darab akku kiszolgálni ezt az invertert. Ha feljebb kapcsoltam, akkor már erősen beesett a feszültség. És most demonstrálom akkor ugyanezt, hogy nem fog beesni a feszültség, hiába feljebb kapcsolok magasabb fokozatra. Szóval fogjuk magunkat, elindítjuk az invertert, és elindítjuk a hősüsit. Ez most még csak a ventilátor fokozat, ami látható, hogy 19,3 watt. Most feljebb kapcsolok fűtésre. Ez egy ilyen 600 valahány wattig fog felmenni. Először 700-ig is, és akkor majd, mikor bemelegszik a kerámia fűtőelem, akkor szépen visszábejti. És láthatjuk, hogy nagyon szépen tartja a feszültséget a két akku. Minden gond nélkül ki tudja szolgálni ezt a 47 ampert. Most egyel feljebb kapcsolok. Így most már kilowatt fölé mentünk. És a 100 ampert is kényelmesen ki tudjuk szolgálni, viszont az inverterünk az kevés hozzá. Na de a feszültség nem esett be 12,5 voltra, ez lett volna a kísérlet célja. Ugye letiltott az inverterünk, itt van, le van tiltva, pirosat mutat. Kikapcsolom, vissza bekapcsolom, és újra fog működni. Ja, hogy először meg kell várni, leálljon. Most vissza bekapcsolom, és már megy is. Itt már fújja is a meleget. Gyakorlatilag. Tehát mondhatjuk, hogy ez most egy jól méretezett rendszer innentől kezdve. Ehhez kellene megfelelő töltőáramot biztosítani, valamilyen töltésvezérlő segítségével, például, hogy mondjak valami példát is rá, 40 amper lenne a megfelelő töltőáram ennek az akupaknak a töltésére. Nem kell 40 ampertől több, mert az már sok lesz az akunak. Ott már az élettartamot megint rövidítjük. Na és szépen működünk, és nem véletlen kötöttem ám én ezt így össze, tehát azért is akarom egy kicsit, hogy merüljenek az akuk, hogy biztosan jöjjenek egy szintre össze, mert a sorbakötés az megköveteli, hogy az akuk egyforma töltöttségen legyenek. Tehát egyforma feszültségen és egyforma töltöttségen. Itt a feszültségből semmi nem derül ki, de mivel most mind a kettő fel volt 100%-ra töltve, és párhuzamosan is kötöttem őket, egyen potenciálra kerültek, és most ugye a kereszt megcsapolással gyakorlatilag szépen egy valamennyi amperórát kiveszek belőle, legalább egy ilyen 5 vagy 10 amperórát, és ezáltal biztosan egyforma töltöttségen lesz a kettő, és 8 szívvel sorba köthetem őket egy nagyobb inverter segítségével. És itt a következő teszt, amikor sorba kötöttem a kettő aksit, azaz itt a negatívam, egyenesen megyek be az inverterbe. Ugyanannak az akkunak a pozitívjából megyek a következő akku negatívjába. Azaz ide van összekötve, látható, remélem, hogy látszik, ezzel a szép vastag vezetékkel. Ezzel a pozitívval pedig len szépen fogom magam, jövök ide a biztosítékba, kis megszakítóba, és be az inverterbe. Mivel, hogy a kettő akut sorba kötöttem, az azt jelenti, hogy 12,8 volt, plusz 12,8 volt, azaz 25,6 voltom lett. A 100 amperóra az ugyanúgy 100 amperóra, mert sorba van kötve. Előző alkalommal 200 amperórára változott, viszont ott a feszültségünk nem változott. Na már most, ugyebár kondenzátor előtöltéssel kell indítani. Mindig. Tehát izzó. Szépen fel fognak villanni a kis izzók. Tehát itt áthidalom a biztosítékomat lényegében a két csavarnál. Ennyi volt. Innentől kezdve biztonságosan felkapcsolhatom a biztosítékomat, kis megszakítómat, és lehet indítani az invertert. Tehát most, ha elindítom az invertert, immáron már működni is fog.
És már gyártja is nekünk a 228 volt körüli értéket. Hát ez igen, csak 220 körül van óra szerint, de most egy pár volt mérési hibára nyilvánvalóan nem fogunk itt vonatkoztatni. Ami viszont nekünk itt lényeg, az az, hogy üres járatban egy ilyen 18 és 20 watt közötti érték az, ami elmegyen a semmibe, azért, hogy készenlétben van az inverter. Na de, akkor hozzunk valami fogyasztót, és nézzük, hogy működik a két aksi sorba kötve. Mi lenne, ha járatnánk egy kicsit a klímát az inverterről? Lássuk is, hogy mi történik. És most kezdett el indulni a klíma egyébként, hogy valamit dolgozzon is. Szépen lassan emelkedik a teljesítmény. ...400 watt körül már egyébként beindult itt is a ventilátor. Terhelés hatására itt már csak 26 volt. Itt 26-12. Egy ilyen 600 valahány wattot el kell fékelni ahhoz, hogy a klímát tudjuk üzemeltetni. A valóságban ez csak 500 valahány watt. 600 valahány watt az csak az akku oldal. Ugyanis ott van ugye még veszteség is, de egy ilyen 24-25 amper környéke. Na hát akkor hadd menjen egy kicsit. Ráér. Hűtse egy kicsit a műhelyt. És akkor majd mérünk feszültséget a kettő között, hogy mi a helyzet, de akár most is mérhetünk, az is igaz. Hát egy kézzel nehéz lesz mérni. (13.06). Lássuk a másik kettőt. 13.08. Na, de hadd merüljön egy kicsit, és utána majd rámérünk majd, hogy változnak az eredmények, vagy nem változnak, stb. Kicsit több amperórát használjunk el. Második napja üzemel a rendszer. 27,3 volton vagyunk. 27,2-nek mondjuk. Nézzük, csak ezt az MPPT-t, arra vagyok kíváncsi most így hirtelen, most ilyen töltésvezérlős teszt alapján. 619 wattot mond az inverter, és 22 ampert, 573 watt és 21 amper. Hát mérési különbség mindig van mindenfele, itt mondjuk kevesebb egy picit, mint a Powemernél. Na mindegy, ez csak ilyen észrevétel. Tehát alapvetően, amint az látható, immáron már több mint 2 kWh mozgott ki és be az akuba. Tehát ez most egy közös eredmény, ugyanis ha töltődik, nő az amperóra és a kilowattóra, ha merül, akkor is nő. És mindig folyamatosan nő, ugyanis nincs bekapcsolva se az in, se az out. Ez nekünk nagyon jó, mert látjuk, hogy mennyi villany mozgott oda-vissza. Arányaiban nem látjuk. Cserébe viszont most azt mondom, hogy majdnem fel van ez már töltődve, én elveszem tőle szépen a napelemet, és azt mondom neki, hogy elindítom a klímát. Na, úgy néz ki, hogy a klíma elindult. Úgyhogy most elkezdjük meríteni egy ilyen 6-800 watttal minimum, szerintem. Úgyhogy játszunk vele ilyen, töltjük, merítjük, töltjük, merítjük, töltjük, merítjük. Az igazi kíváncsiság az az lesz, hogy a feszültség mennyire marad egybe. Ez itt a
kísérletnek a lényege, tehát jelen pillanatban ugye már merítjük, tehát 13,14 volton van, a másik, az pedig len 13-15-ön. Hogy egybe marad a két aksi, vagy nem? Ez itt a kérdés. Így több napig akarom én itten lemeríteni, tölteni, és így tovább. Mint hogyha rendesen használva lenne, mert nem üzemszerű az, hogyha berakjuk ezt egy szigetüzembe, hogy az biztos, hogy minden nap fel fog töltődni. Lehet, hogy felhősebb az idő és több a fogyasztás. És lehet, hogy csak 80%-ig töltődik, aztán lemegyen 50-ig, aztán megint felmegyen 90-ig, aztán megint lemegyen 30-ig, aztán megint megyen 80-ig, aztán megint 10-ig, aztán 100% és így tovább oda-vissza. Úgyhogy direkt így játszok így a dolgokkal. Egyébként nagyon kényelmesen kibírja szolgálni a klímát ez a két aksi. Már 900 watt az, ami az akuból kijön. Hát csupán egy 35 amperes kis terhelés, hát még egy is elbírna szinte. Bár a kettő az sokkal több energiát tartalmaz, az egyszer tény. Meglepetés volt, ugyanis 157 amperórán járunk, majdnem 4 kWh. Leállt az inverter, teljesen. Jó kérdés, hogy cut-off voltage-ot elértük nagy valószínűséggel, vagy szimplán csak lemerült az aksi. Így most így visszaindult rögtön. Na de akkor most mérünk egyet, végre ez a kísérlet tárgya. 11,66. Hát itt lemerültek az akuk, kérem szépen. 12,04. Na hát ez egy enyhén szóval nagy probléma, hogy már az első ciklus után ilyen nagy különbség kerekedett. De most fogunk adni neki töltést, felkapcsolom a napelemet, és elkezdjük tölteni, és akkor meglátjuk, hogy mi történik. Elvileg mindjárt elindul a töltés napelem oldalról. Jó sokáig gondolkozik rajta. És még lassúnak hiszem a mostani invertereket. Na, észrevette. Elkezdte tölteni. Hadd lássuk akkor, hogy 1,5 amper. Hát ez még mindig merül. Ez még nem tölt. Na most kezd töltődni. 0. És most töltődik. Lássuk akkor az akufeszültségeket. 11,89. 90. Lássuk, 12,24. Hát ez elég nagy hiba. Már az első lemerítés után. Itten komoly különbségek vannak. Na de adjuk meg neki a lehetőséget, hogy hát ha kiegyenlítődik mégiscsak. Menet közben elfellegesedett az idő, úgyhogy átváltottam hálózati töltésre, ez legalább stabilan tölti. Egyébként egy ilyen 23-24 amperrel, amit teljesen jónak mondható. Na, lássuk ezeket a különbségeket, hogy javult valamit. 13,49, lássuk az elsőt. 13,48. Javult, határozottan javult. Na, kíváncsi leszek egyébként a végeredményre, hogy amikor megközelítjük a töltött állapotot, mert ugye még nem vagyunk azért feltöltve, még hiányzik belőle sok, akkor mi lesz? Kérem szépen, feltelt az akunk, azaz már, hogy éppen pont nem eszik semmit, hiába rendelkezésére állna, pedig adnám neki hálózatból. És akkor most mérjünk egy feszültséget, mert 27,9 volton megállt a töltés. Kicsit olyan érzése van az embernek, hogy nem kell neki már több villany. Lássuk az első akut. 14,44. Nézzük az elsőt. 13,53. Hát most nem akarok én itten nagyon belekötni a rendszerbe, de alapvetően komoly problémák vannak itten. Még nem állt le, tehát még azt jelenti, hogy még működünk. Most nyilvánvalóan, ha elveszem tőle a hálózatot, most el fogom venni a hálózatot, azaz, hogy kezdjen el merülni az akku.
nem nagy teljesítménnyel, de kezdjen elmerülni, tehát ne töltődjön. Akkor ugye vissza fogunk térni egyensúlyi állapotba, mert itt szépen elkezd majd csökkenni. És ez az oldal. 1351, tehát töltetlen maradt a jobb oldali akum. Hiába egyformából indultunk. Ez nagy baj. És túl vagyunk egy pár merítésen gyakorlatilag, amiben egy merítés volt, ahol teljesen lemerült, és egy teljes feltöltés volt. A kettő között ingázott, mint hogyha felhős napok lettek volna. Gondolkoztam itt egy kicsit rajta, hogy most akkor mi legyen, és arra döntésre jutottam, mivel, hogy ugye ő most teljesen tele van, ez pedig hát nagyon nincs tele. Megpróbálom ezt teljesen feltölteni 100%-ra, és akkor meglátjuk, hogy nem jönnek helyre a dolgok. Adjunk egy esélyt azért neki. Ide csatlakoztattam a töltőt, és akkor szépen... Hát ő mivel majdnem tiltásban, az azt jelenti, hogy elvileg 100%-on van. Ő 1358-on van, tehát nagyon nincs 100%-on. Na de hadd menjen ő is el. 14,4 voltig legalább, és akkor meglátjuk, hát ha. Az előző felvétel óta egy körülbelül 15 perc telt el, és szépen emelkedik itt nekünk a feszültség, már 14,45-ön, 46-on vagyunk, tehát sikerült olyan magasra felhozni az első akunkat, illetve lemerültebbet, mint a másik. Jó, most már ez már pihent egy kicsit, úgyhogy most már ő esik vissza, de nyilván itt is, hogyha el fogom venni a töltőt, azonnal vissza fog ez is esni. Nézzük is meg. Ugyanis ennyi hiányzott, és ahogy a töltőt leveszem, szépen elkezd majd lesüllyedni a feszültség. Már csökken is. Ami tök természetes, tehát ez így oké is. Úgyhogy nekifutok újra. Hát, ha csak nem sikerült elsőre jól kibalanszolni. Annak ellenére, hogy mind a kettőt tiltásig töltöttem, és egyszerre merítettem egy kicsit belőle, és aztán kötöttem sorba. Na de meglátjuk. Azért van itt, hogy teszteljünk el végre, úgyhogy teszteljünk. Szóval, tehát elindítottam az inverteremet, és akkor egy ilyen 19 wattos fogyasztás van rajta per pillanat. Nézzük az első akut. 1382, hát ez természetes, hogy fogunk süllyedni ilyen 13,6 voltig, és akár 1382. Tehát most megint szinkronban vannak, 100%-osan, ugye mind a kettővel érte ugyanazt a feszültséget. Hát manuálisan segítettem neki, de mindegy, úgyhogy most indulhat a következő teszt akkor, hogy mi történik, ha majd ezt így elkezdjük használni. Egy ilyen kis szabványmerítést csinálunk, ami 23 amper. Nézzük akkor az egyik akut, 1309, a másik akku 1311. Na, hát lássuk, hogy akkor most mi fog történni. Most ő egy hajszállal jobban fel van töltve, bár elvileg egyformának kéne lenni. De a vége fele lesz itt érdekesen, most egy egész egybe fog működni. Elkezdett sipogni az inverter, ami azt jelenti, hogy lemerülés határán vagyunk. Terhelést azt így levettük róla, és kicsit visszajött a feszültség. Az igazi kérdéskör, hogy nyilvánvalóan az inverter leállt volna, hogyha még hagyom. 11,6 volt. Ha lássuk a másik oldalt, 12,06. Na, most ugye ő több töltéssel rendelkezik per pillanat. Na nem baj. Megállítom az invertert. Adunk neki töltést. Mivel, hogy megint este van, az azt jelenti, hogy hálózatból fog töltést kapni. Ezt ugye akár kikapcsolt állapotban is kaphatja nyugodtan. El is indult a töltés. Kellemes kis 28 amperrel kezdjük el tölteni. A hálózat az a másik inverter. Értsd jól esetleg, hogyha véletlen ezt akarnád, hogy nem a hálózatból bocsékolunk. 12 voltra vissza is jöttünk rögtön. Nézzük a másik oldalt.
12,4 volton vagyunk. Hát ez másodjára is előfordult velünk, hogy nem akar egyformán működni a 2 akku, de adjuk meg neki a lehetőséget, hogy tudjon feltöltődni. Ezt egy ilyen röpke 4 óra alatt meg is fogja tenni. Vagy ha mai napon nem is, akkor a következő napon. Hát ugye lehet ezt olyan szeszélyesen is tölteni, mintha napsütést töltené, attól, hogy hálózatból megy. És kíváncsi vagyok, hogy összejön a 2 akku feszültsége, vagy megint különbözőek lesznek. Másnap reggelt írunk, inverterünk szerint tökéletes a töltöttségünk, már nem is tölt. Inverter üres járatban természetesen, és mérőkénk szerint 28 volton vagyunk, hát majdnem 28,1, 16 watttal töltődik mindösszesen az akku. Az igazi kérdés az az, hogy állunk akkunként? 14,3. Hát ez már baj, már megint. 14,87. Hát így jók vagyunk. Na, elfogadom egyébként annak, hogy ez így egész balanszban van, innentől kezdve. Mert ugye 13,9 meg 13,8 körül már tudjuk, hogy 100%-ra van töltődve az akunk. Az egy kicsit jobban, mert ott még magasabbra szökött a feszültség, de már alakulunk. Hogy ezt a keveset ki tudjuk belőle venni, mert ugye ez nem életszerű egyáltalán, hogy így mellette ülünk, és mindig így nézegetjük, hogy mikor melyik akku van lemaradva, és ez csak 2 akku mindösszesen, nincs 4, vagy 8, vagy 6, vagy akármennyi. 24 voltos rendszerről beszélek 12 voltos akukkal. Nyilván nem fogjuk ezt mindig nézegetni, egy töltés kiegyenlítőt nem ártana a rendszerbe betenni, és akkor talán az pont ki tudná húzni belőle ezt a nagyon kicsi értéket, mert egy nagyon kicsi értékről beszélünk, azután, miután már ezt manuálisan feltöltöttem. Tehát lehet használni, hogyha nagyon akarjuk. Én ajánlatom szerint viszont egy 24 voltos akupak sokkal célra vezetőbb, egy 24 voltos rendszer esetén. A közel 12 kWh energia megmozgatása tehát eredményre vezetett, ugyebár egy részét elhasználtuk, egy részét visszatöltöttük, így lett meg összesen a 12 kWh energiánk. Én szerintem ez a teszt egyébként elég sok mindenre rávilágított, amiről már beszéltem az előző videóban is. Ugyanakkor arra is rávilágított, hogy mi a teendő, hogyha jól szeretnénk használni ezt a dolgot, hogy üzembiztosan működjön, nézegetés nélkül. Szóval nagyon remélem, hogy segítség volt ez mindenkinek, és ne feledd, ha tetszett a videó, nyugodtan dobhatsz egy lájkot, és amennyiben még nem tetted, akár fel is iratkozhatsz. De csak ha akarsz, egyáltalán nem kötelező, ez nagyon-nagyon fontos. A következő videóig is, na csá!